Mi másfél-két hónap alatt annyi gázt fogyasztunk el, mint Mezőtúr városa az egész téli fűtési szezonban. Azt már tudjuk, hogy a kukorica nemesítése hosszú folyamat és nagyon sok tudást, odafigyelést, gondoskodást igényel. Ahogy már abba is beleláthattunk korábban, hogy milyen hihetetlen precíz minőség ellenőrzésen mennek át a különféle hibridek, hogy aztán vetőmag lehessen belőlük és kezdődhessen a termeltetés. De hová fut be az a sok ezer tonna kukorica? Hogyan dolgozzák fel, mi alapján rendezik? Erről szól mai epizódunk. Először ezúttal is Mezőtúrra utazunk. A Syngenta üzemébe, ahová a kamionok is érkeznek a csöves kukoricával. Elsőként a mérlegelésre. Ez az első pont, ahol gyakorlatilag megkezdődik az üzemi nyomonkövetése a hibrid kukoricának, ugyanis a hibrid előállításnak ugye a legfontosabb követelménye az, hogy a hibridek nem keveredhetnek egymással, ezért gyakorlatilag egy batch rendszeren, egy vonalkódos rendszeren keresztül üzemeltetjük a teljes üzemet. A mérlegelés után a sofőr kap egy vonalkódot, ami onnantól egészen a zsákolásig és a raktározásig végigvezeti a kukoricát a folyamatokon. Hiba lehetőség kizárva. Ne adj Isten, véletlen a két fogadóállomásból rossz helyre megy, akkor ugye, hogyha rossz vonalkódot csipog be, akkor letilt a rendszer, ezáltal megakadályozzuk azt, hogy a különböző hibrideket összekeverjük. Akkor lássuk a feldolgozást. Kezdjük a rakomány lerakásával. Hogyha hátra billentős, akkor feltolat, hogyha pedig oldalra billentős, akkor megy egy kört, feláll az autó ide, becsipogja a vonalkódot, és miután becsipogta a vonalkódot, azután, hogyha a rendszer ugye nem tiltotta le, megfelelő vonalkódot csipogott be, akkor ugye megkezdődhet a billentés. Ezekbe a úgynevezett walking floor-ral rendelkező fogadó garatokba történik. Ezek az alumínium lemezek így egymás mellett mozognak, és ennek a mozgásnak a segítségével szépen a zöldcsöves kukoricát elviszi a rázóba, és a rázó motor pedig belerázza gyakorlatilag a kukoricát a szállító szalag továbbítójába, és innestől kezdve a kukorica már szállító szalagon megy tovább a fosztóba és a válogatóba. Mutatjuk a többi folyamat helyszínét is, de előbb elugrunk Szarvasra, hogy lássuk, mivel gyűjtik be azt a rengeteg kukoricát. Kompal kelünk át, mert ez a legrövidebb út. Ezek azok a gépek, amikkel dolgozunk, valójában szolgáltatunk. Van összesen közel 20 címerezőgépünk, van 5 betakarítógépünk és egy vetőgépünk. Nem csak a termelők állítanak elő, hanem csinálunk bértermelést is, vagy ahol a területeket úgymond béreljük, és ott ezekkel a gépekkel dolgozunk. Maga a szolgáltató cég nagyban segít abban, hogy minőségi munkát tudjunk végezni. Ugye nem csak a géppark kell hozzá, hanem az ember is, ők már nagyon régen dolgoznak nekünk, és valójában együtt tudjuk megvalósítani azokat az eredményeket. A gépparkot folyamatosan fejlesztik és újítják, hogy mindig a leghatékonyabban tudjanak dolgozni a földeken. Itt látunk egy védásat vetőgépet, ez egy nagyon precíz vetőgép, ezzel tudunk dolgozni a legjobban. Nagyon sok fejlesztést tervezünk még hasonló szinten, hogy minél jobban és minőségi módon tudjunk vetni. Ha megnézzük, itt van egy címerezőgép. Ebből, ahogy említettem, valamivel több mint 15 darab van, ez pedig magát a munkát szolgálja, mivel egy elég precíz feladat megcsinálni magát a címerezést, ezért megpróbáljuk a legjobb technikával vagy technológiával véghez vinni ezeket, és segíteni a termelőket is, hogy időben el tudjuk végezni a munkát. Van 5 darab betakarítógépünk, csőtörőnk, ezzel pedig időben el tudjuk végezni a betakarítási feladatokat, és így elmondhatjuk azt, hogy nem hagyunk kint kukoricát, mert van rá kapacitásunk, hogy betakarítsunk. És akkor most vissza a feldolgozáshoz. Miután lemérték és beöntötték a kukoricacsöveket, ezekbe a gigantikus szárítókba kerülnek, hogy a megfelelő nedvességűre szárítsák mindet egyszerre. A cél az az, hogy nagyon szenzitív módon óvatosan szárítsuk le a bejövő zöldcsöves kukoricát a kívánt nedvességtartalomra, hogy utána megfelelő módon a csírát megvédve le tudjuk morzsolni. A két épületben 1500-1500 tonna kukoricát tudnak egyszerre szárítani. Ehhez elképesztő mennyiségű energia kell, alig 2 hónap alatt majdnem 1 millió köbméter gázra van szüksége az üzemnek a szárításhoz.
A Syngentánál fontos szempont, hogy a munkafolyamatok az elejétől a végéig monitorozhatóak és egyszerűen irányíthatóak legyenek. Kis túlzással a teljes üzem vezérelhető egyetlen székből. Akár a megtekintett betakarítási folyamatnak a legelejétől a feldolgozási folyamat legvégéig, innen ebből a székből gyakorlatilag minden folyamat elindítható. Egy olyan rendszerünk van, amely egy folyamatos vonalkódos azonosításnak köszönhetően biztosítja azt, hogy teljes legyen a nyomon követhetőség. Innestől kezdve ugye a teljes körű minőségbiztosítás rendelkezésre áll, mindent reprezentatívan mintázunk, és egy tökéletes minőségű vetőmagot állítunk elő, amely végül a piacra kerül. Ekkora mennyiségnél nem is szabad félváról venni a minőséget. A Syngenta mezőtúri üzemében 1.200.000 zsák kukoricavetőmagot állítanak elő. Ezen kívül még búzát dolgoznak fel, abból nagyjából 700 tonnányit. A cég nagyon fontos szereplő a hazai és a nemzetközi piacon is. Magyarország nagyon fontos szerepet játszik az európai vetőmag előállításban, mivel a második helyen helyezkedik el a maga 25-30 000 hektárjával, és nem csak mennyiségben, hanem minőségben is fontos a szerepe. Magyarország nagyon jó minőségű vetőmagot állít elő. Magyarországon, ez a körülbelül 25-30 000 hektáron a Syngenta a top 3-ban helyezkedik el, a maga átlag 4000 hektárjával. Persze a nagy területek mit sem érnek komoly szakértelem, tapasztalat és technika nélkül. Itt egyikből sincs hiány. A termeltetési csapat közel 20 éve dolgozik a piacon, 45-50 termelővel dolgozunk folyamatosan, és ebből a 80% mindig visszatér, vagyis lojálisak a Syngentához, és a Syngenta is lojális hozzájuk. Ezek a termelők nagyon fontos piaci szereplők a magyarországi termeltetésben, mert nem csak területtel, hanem minőségi munkával is rendelkeznek, és nagyon fontos, hogy öntözéssel. Az öntözés nagyon fontos a hibrid előállításban, mert így tudjuk elérni a kívánt célt és a kívánt zsákmennyiséget. Na igen, de nem mindegy, hány darab és milyen alakú, illetve méretű szemek kerülnek azokba a zsákokba. A feldolgozás egyik legfontosabb része ezekben az óriási gépekben zajlik. Méreteznek. Az a célunk, hogy a végén 50 000 szemet tudjunk tenni egy zsákba, és az 50 000 szemet azt pedig úgy tudjuk beletenni a zsákba, hogyha egységes 1000 mag tömegű vetőmagot állítunk elő. Ennek a módja a méretezés, 4 frakciót állítunk elő, a nagy lapos, a nagy kerek, a közepes kerek és a közepes lapos frakciókat. Miután megvan, melyik vetőmag melyik frakcióba tartozik, mehet a zsákolásra. Természetesen ez is automatizált folyamat. A felstócolt zsákokat becsomagolják, a vonalkódjuk alapján pedig raktározzák. A mi raktárunk az nem csak az üzemnek a raktára, hanem ez a magyarországi disztribúciós raktár is. Tehát az összes szántóföldi növényfajnak, a repcének, a csemegekukoricának és ugye a kalászosoknak is ide érkezik be az összes vetőmagja, és innen osztjuk szét a magyar belföldi piacra. De persze nem csak belföldre kerül a Syngenta kukorica vetőmagjaiból. Közös célunk a termelőkkel, hogy minőségi több százezer zsákos előállítással tudjuk támogatni a kereskedelmi csapat és a partnereinket. Magyarországon az előállított vetőmag 50%-a kerül értékesítésre, és a maradék 50%-ot pedig közel 40 országba exportáljuk. A fejlődés folyamatos, a Syngenta céljai pedig világosak. Eddig is nagyon sok fejlesztést végeztünk a vetőmag előállításban, és ezek után is fogunk egy fiatal csapattal, és nagyon sok projekttel készülünk majd a jövőben, ami az eredményeinket is, és a minőséget is növeli majd partnereink részére. És hogy miért szeretik a magyar gazdák annyira a Syngenta kukorica hibrideket? Erre is választ adunk sorozatunk következő részében.